Üdvözlöm a Civil Rádió hallgatóit, Kemény Dániel vagyok. Rubin Dániel kollégámmal a minap ellátogattunk a Láthatatlan kiállítás elnevezésű, egyébként fantasztikus programra, amiről a következő pár percben hallhatnak egy rövid összefoglalót. Az ott lévők egyébként hihetetlenül készségesen fogadtak minket, és kaptunk egy idegenvezetőt is. Ő lesz az, akit majd az anyagban többször is Margitként fogunk szólítani. A kiállítás maga, hogyha valaki nem ismerné, termekből áll össze, tehát bemegyünk a vaksötétbe, és különböző szituációk tárulkoznak elénk. Túránkat egy berendezett lakásban kezdtük meg. Na hát itt lehet, hogy van egy vágódeszka? Megvan a csaptere, mosogató. Húha, én is találtam közben valamit. Ez is valami edény lehet. A szobák egyébként nagyon élethűen be vannak rendezve, mindenféle tárgyat, mindenféle használati elemet megtaláltunk. Mindezek után a nappali következett. Itt egy kanapé talán, aha. Na, én leülök. Hát ez... Egyébként nem is talál. Azért milyen érdekes, nem, hogy milyen nehéz azért leülni egy kanapére. Igen, és egy ilyen sokkal mélyebb, tehát egy mélyebb kanapét képzeljenek el a rádióhallgatók, és nekem körülbelül a térdem alattig ért le ez a kanapé, de egyébként nagyon kényelmes és nagyon jó. Majd felállni lesz talán nehezebb. Szóljatok, hogy el nem aludjak. A nappaliban tovább haladva találtunk egy zongorát is. Dani, megpróbálod? Jézus. Mint egy rossz burlesque filmben, olyan hangja van ennek a zongorának. De van egy hangulata egyébként, hogy sötétben állunk. Mint egy horrorfilm ez itt most ezzel így, hogy... Tani, értem, miért hagytad abba a zongorát. Hát igen. Többen javasolták, inkább beszélj. Mindezen programok természetesen nem csak arról szólnak, hogy egy tárlatvezetésen veszünk részt, hanem nagyon-nagyon sok fontos információval is gazdagodhatunk, például egy örök kérdéssel, hogy hogyan tudunk segíteni egy látássérült embernek, ha utcán vagy esetleg tömegközlekedésen találkozunk velük. Nagyon-nagyon sok segítséget kapunk a látó emberektől, de néha az a segítség sokkal többet árt, mint használ. A vakok kétféleképpen közlekednek, vagy vakvezető kutyával, vagy fehérbottal. Fehérbotot úgy képzeljétek el, ugye a fehér bot az, ami meghosszabbított karunk, bot által megvan a karunk hosszabbítva, és a fehér bot segítségével tudunk tájékozódni, tapogatni, támpontokat keresni az utcán. Általában jobb kézbe fogjuk a botot, ezt a kezünket soha nem szabad bántani, mindig meg kell kérdezni, hogy szükségünk van a segítségetekre, és hogyha azt mondjuk, hogy igen, akkor az a jó, ha megengeditek, hogy mi karuljunk belétek, mert akkor a testetek egy centivel előttünk van, és teljesen fel tudjuk venni a testetek ritmusát, mozgását. Amiben még tudtok nekünk segíteni, megmondjátok, hányas busz érkezik a megállóba, hosszabb járműveknek megmutatjátok az ajtaját, mi már a bot segítségével egyedül le vagy fel tudunk szállni a járműre, az nem segítség, hogyha elkapjátok a botunkat, és botunknál fogva próbáltok lerángatni a busz, és nagyot lépjen. Na most te látod a távolságot, én meg a fehér bottal szeretném megnézni a távolságot. Ami még nagyon-nagyon fontos, felszállok a buszra, és elkezdenek velem ordítani, hogy leül, Jézus Mária, köszönöm szépen, igen, hova, oda, elkezd velem tagoltan beszélni. Úgy tűnik, hogy összekeveri a mondjuk fogyatékosságomat a hallássérültekével. Ez úgy van, hogy oda vezetsz az üléshez, ráteszed az ülés háttámlájára a kezemet, és meghatározod, hogy menetiránnyal szembe vagy háttal van az ülés, és nem muszáj belögdösni bennünket a busz belsejébe. Általában én mindig előszállok fel, mert látja a sofőr, hogy ott vagyok, és ott tudom is, hogy hol van, mondjuk az első ülésen átadják a helyet, akkor tudom, hogy hol van az ajtó, és akkor nem kell nekem ott össze-vissza kóvályogni a mozgó busz belsejébe. Úgyhogy tényleg erre kérek mindenkit. Volt egyszer egy olyan, hogy szálltam le a metróról, és akkor odajön egy fiú, hogy segíthetek, mondom, ha tudsz futni, igen, elkaptam a grabancát, és futottunk, mert 2 perc múlva indult a buszom, és azt mondja, úristen, te csodát tettél velem, én nem is tudtam, hogy a vakok tudnak futni, és mindenki bennünket nézett. Ezután átkeltünk az úttesten, majd megérkeztünk a zöldséges bódéhoz. Almát találtam már, ez egy ananász itt, amit én fogok, várjál. Ez vagy répa, vagy zeller. Ez a diktafon, ez van? Itt burgonyát találtam szintén. Ja, akkor ez kókuszdió,
itt van az ananász. És így visszahallgatva valóban nagyon-nagyon viccesnek tűnik ez a szituáció, de higgyék el, hogy ott, abban a helyzetben milyen sikerélményként éltük meg, hogy sikerült megtalálnunk valamit, és fogás alapján, tapintás alapján beazonosítottuk. Az effekteket egyébként nem én vágtam a megszólalások alá, itt például egy forgalmas út mellett voltunk, a Zöldséges Bódénál, épp ezért hallanak apró háttérzajt. Haladtunk tovább az utcán, és elérkeztünk egy újságoshoz. Találtam egy vastagabb nyomtatványt. Népszabadság van még? Nincs. Már nem áruljuk itt a... Balra kanyarodik, és akkor bemegyünk a vadászházba. Igen, na közben lehet megtaláltam a másik Danit. Függöny? Nem. Egy kabát, egy bőrkabát. A megejtett tapintásokból ítélve egy nagyon-nagyon szép helyiségbe érkeztünk. Egy igazi vadászház jellegét keltették a falon elhelyezett szörmék, trófeák és különböző dekorációk. Nagymamáméknál érzem magam. Tényleg? Igen, ott voltak. Remélem nem nekem akarsz beszólni, mert akkor egyedül kell kimenni. Innen kitalálni az már szabadulószoba. Itt megejtettünk egy nagyon-nagyon érdekes beszélgetést, amiből is megtudhattuk, hogy milyen lehet látássérültként részt venni a hétköznapokban. Ezek után az erdőbe kerültünk. Idegenvezetőnkről egyébként nagyon-nagyon sok érdekességet megtudtunk, tandemugrás, tandembiciklés 90 km/h az autópályán egy kerékpárral, na ez mind őt jellemzi. Volt rá lehetőségem, hogy tavaly ősszel ugorjak tandemugrás 4000 méter magasról. Azt a mindenit. Úgyhogy ez is nekem egy hatalmas nagy élmény volt. Nem voltam ez egy ilyen egyszerű dolog, hogy én oda mentem és ugrottam. Nagyon sok helyről engem eltanácsoltak, hogy én látássérültként nem ugorhatok. Kirendeltek mellém egy ugrót, és akkor mondom neki, hogy hát van egy kis probléma. És akkor mondja nekem, kérdezi tőlem, hogy micsoda. Hát mondom azt, hogy én nem látok. Szóval nem kell azzal menőzni, meg nagy képesködni, hogy nem látsz, mert nekem meg vissza van varva a fél lába, mert én egyszerű ugró vagyok. Ezután egy különleges szoba érkezett, szobrokat találtunk ott, és hát tapintásra megpróbáltuk felismerni ezeket. Hogy melyek voltak ezek, hát az legyen meglepetés minden kedves leendő látogatónak. Utolsó állomásunk egy pub, egy kávézó volt. Daniel, találtam valamit. Persze. Gyere, Dani. Igen. Az egy fémlábusz. Igen. Azt a... Ezen a helyszínen megtapasztalhattuk azt, hogy látássérülten, látás nélkül milyen nehéz egy rendelés leadni. Ugyebár a túra elején arra figyelmeztetek minket, hogy mindenképpen hozzunk magunkkal egy kicsi apró pénzt, és ezt tapogatva azonosítottuk be, majd fizettünk vele. Melyik az a terület, ahol te így hiányt érzel, tehát amiben még mindenképpen kellene fejlődni? Hát a taktilis jelölések az utcán, akkor közintézményekben, akkor mondjuk ügyintézésnél, például a postán, hogy nem mondja hanggal a számokat, vagy orvosi intézményekben. Hát azért van mit fejlődni, szóval vannak próbálkozások, de azért ezen a téren szerintem azért még van mit fejlődni. Egyébként, ha most egy orvos azt mondaná neked, hogy ő vissza tudná neked adni 100%-osan tökéletesen a látásodat, te mit mondanál neki? Nem. Most már így nem. Most belekóstoltam, hogy mi az. Nem azt mondom, hogy... Még azt sem mondom, hogy nem. Szóval ez nehéz kérdés. Nekem ezen gondolkodnom kéne. Ha tényleg azt mondja, hogy 100%-ig, hogy megmarad, és segítenek nekem ennek a feldolgozásába, akkor azt mondom, hogy oké. A beszélgetés teljes egészét egyébként nagyon-nagyon érdemes meghallgatni egy olyan alkalommal, amikor mondjuk személyesen valaki ellátogat a láthatatlan kiállításra. Úgy érzem, hogy ezek a blokkok egyébként jelentősen hozzájárulnak egy nagyon fontos szemléletformáláshoz, ami után valóban másként látunk majd dolgokat. Túránk ezzel véget ért, bevallom, nagy feladat volt ismét kilépni a fényre. Azt a mindenit. Húha. Sziasztok! Húha. Borzasztó. Már tapogatnám ott. Danival természetesen nem mehettünk el szó nélkül a látottak, de inkább mondom úgy, hogy az érzékeltek mellett. Teljes szemmel és füllel és orral nézzük, szemléljük a nagyvilágot. Hát Dani, milyen élmény volt ez neked? Óriási élmény újra látni, azért
szokatlan megint dolgokat érzékelni szemmel is, és már most kevésbé hallok hangokat, mint hallottam ott bent. De óriási élmény ezt így végigjárni, én ezt mindenkinek ajánlom egyébként, mert egy nagyon érdekes tapasztalat. Igen, és pont azt beszéltük még itt az idegenvezetővel, amikor kijöttünk a kiállítás után, hogy pont az, amikor kilépünk a tárlatról, magáról, milyen nagy különbséget tapasztalunk, tehát előtte meg kell mindent tapogatnunk, mindent érzékelnünk kell, és most így, ahogy kijövünk, látjuk, hogy tényleg mekkora különbség van a kettő érzékelési típus között. És Margit azt mondta, hogy itt most már menjünk előre, mert mi vagyunk az urak. Így van, így van. Úgyhogy én szerintem úgy zárnám ezt le, hogy hatalmas élmény, és tényleg segítsünk, ahol tudunk, és mindenképpen jöjjenek el meglátogatni a kiállítást, mert hogy olyan mértékű tapasztalatot tud nyújtani az embernek, amit máshogy mondjuk csukott szemmel a konyhába, csukott szemmel a BKV-n nem tapasztalhat meg. És nagyon sajnálom, Dani, hogy itt is sokkal jobb kellett, hogy legyek, mint te. Ezt már megszokhattuk. Köszönöm szépen, Dani, hogy elkísértél. Egy élmény volt, én köszönöm. Köszönjük a lehetőséget a Láthatatlan Kiállítás csapatának. Kemény Dániel, Rubin Dániel, Civil Rádió 98.0.